A második horgásznap délutánján vagyok, és Bécs határában az új Duna medrében horgászom. Nem először próbálkozok már itt, az elmúlt év őszén horgáztam itt először, ugyanis élnek itt Bécsben, illetve Bécs környékén horgászbarátom, ismerőseim, és az ő meghívásuknak eleget téve ezen a területen horgászhattam, de akkor nem itt, hanem a másik oldalon próbálkoztam. Késő ősz volt, a víz lényegesen alacsonyabb volt, szinte kristálytiszta volt, és a fő célhalom akkor pontyok voltak. Sikerült is néhányat fogni, de kapitális egyeddel nem hozott össze akkor a jó sors. Viszont amire fölfigyeltem, hogy ebben a mellékágban elképesztő mennyiségű, nagy testű busa él. És abban a kristálytiszta vízben késő ősszel nagyon szembetűnek voltak. Persze nem bírtam a véremmel, és próbáltam rájuk céltudatosan horgászni, de egyetlen egy kapás nélkül megúsztam. Akkor megfogadtam, hogy ide, amint az időjárási körülmények és a vízállás kedvezőbb lesz, mindenképpen visszatérek. Most június van, nyár első hónapja, és tulajdonképpen tényleg minden ideális. A víz kellően magas, zavaros, és a lényeg, rendkívül sok busa van most itt. Lehetne ez egy rapid horgászat is, de hogyha külföldre utazom, akkor azért mindig rászánok néhány napot. Mit lehet tudni, hogy mit hoz a sors? Ha szerencsém van, akár az első nap, akár az első délutánján is beteljesedhet mindaz, amiért az adott helyszínre utaztam, de vadvízről lévén szó, ez a legritkább esetben szokott csak bekövetkezni. Szóval biztos veszem, hogy egy-két napot még el kell töltenem, mire célt érek, mire meg tudom fogni ezeket a hőn busákat. Hiába vannak itt nagy számban, rendkívül nehéz őket horogra csalni. Tegnap délután, amikor megérkeztem, akkor terepszemlével indítottam a horgászatot, megpróbáltam megtalálni azokat az ígéretes pontokat, ahol a legnagyobb számban úszkálnak ezek a nagytestű planktonevők, és ott a gát közelében ott voltak akkor a legnagyobb számban. Deeperrel végigmentem itt a partvonalon, és néztem a víz mélységét. Nem túl mély egyébként, 4,5-5,5 méter a maximális mélység ennek a területnek, és ezért próbálkoztam a gát mellett. Hát a busát azt nem fogtam, de azon kívül minden mást, ami itt most ebben a vízterületben megtalálható. Fogtam leánykoncért, fogtam jászkeszeget, karikakeszeget, dévérkeszeget, talán ennyit. Tegnap délután felfigyeltem arra, hogy itt, ahol most vagyunk, fürdőzők voltak, és ahogy itt a vízbe besétálva próbáltak egy-két kört megtenni, illetve hát a kutyáikat, ahogy úsztatták, nagytestű busák robaja törte meg a csendes vízfelszín tükrét, nem túl távol a parttól, és ez nagyon látványos volt, és sehol máshol nem láttam olyan mennyiségű fordulást, mint tegnap délután itt. Ezért eldöntöttem, hogy ma reggel nem ott kezdem meg a horgászatot, hanem itt fogok leülni, és itt fogok próbálkozni.
ahogy megnyitották a gátat, ahogy elkezdett folyni a víz, olyan erőteljes kapásom jött, hogy majd elvitte a botot. De még mindig nem lehetek biztos abban, hogy az busa. Mert a tegnapi nap folyamán, amikor próbálkoztam, akkor mindent fogtam, csak busát nem. Minden dunai hal horgomra került. Volt közöttük leánykoncér, jászkeszeg, kárász, karikakeszeg. Csak éppen busa nem, de ez talán... De ez talán busa bizony. Nem busa. Ponty? Még mindig nem láttam. Milyen hal. Jó erős hal, az biztos. Amúr. Hát még mindig nem busa. Egy dunai amúr. Itt a Bécsi Dunából. Jobban nem is akadhatott volna, pont a kemény szájperem mögé. A dunai amúr szezon megkezdve, mondanám, de valójában nem amúrért jöttem, hanem a nagy busákért, de azért most rá sem haragszom, bemlegítésnek tökéletes. Miközben ő is ott szívogatta a kosárból kioldódó finom szemcséket. Jól látható, hogy a csali, ami egy szem technopufi, sárga színben, ez hajszerelőkén van, és még ráadásul egy szilikoncső segítségével egészen közel, szinte hozzá húzom a horoghoz, így rögzítve a csalit. Azért kínálom fel így, mert a tegnapi nap folyamán kitapasztaltam, hogy amikor horogra tűzöm fel a kisméretű technopufikat, akkor a fenéken táplálkozó, illetve az etetés oda gyűlő apró halak egyszer lecsipegetik, vagy addig csesztetik, amíg nem marad rajta egy darab sem. Ezzel viszont nem bírnak megbirkózni, miközben a horog előkét teljes egészében felemeli, a horog 100%-ban szabad, az akadás így garantált, ha erre rászív a hal. ...39 méterre van kiakasztva az Óson található klipszbe a főzsinórom. Ez az a távolság, ahova még viszonylag könnyedén be tudom dobni az akár 2-300 g súlyú megtöltött kosarat. Egy ilyen hatalmas gombóc, ekkora súlyt képvisel, de ennek a Silvercarp féderbotnak ez meg se kottyam. Nagyon veszélyes dolog az, amit csináltam, de ezt most babonából így hagyom, mert az előző alatt is így fogtam. Nem akasztottam ki a főzsinort az Óson található klipszből. Ugye ez azért kell, azért van beakasztva, hogy hajszálpontosan mindig azonos távolságba és azonos pontba tudjak dobni. Viszont az nem kérdés, hogy ha egy igazán nagy testű hal akad a horgomra, akkor zsinort kell neki adni, és csak másodpercek kérdése, hogy mikor jut el a zsinór eddig a pontig, és hogyha itt nincs elég idő arra, hogy az ember kiakassza a főzsinort ebből, akkor garantáltan megtép a hal. Na most az előző amúr, bármennyire is heves volt a kapás, érdekes módon nem tőlem távolodott, hanem jobbra, illetve felém jött, és igazából itt a part közelében erősödött föl. Na most ez kicsit olyan hazardjáték, amit csinálok, viszont hát ha a következő alatt is meg tudom így fogni.
mert egyébként nagyon könnyenek a metodikája, hogy mindig visszataláljunk azonos pontra, mind ahogy látható, fekete zsinórjelölő filccel megjelöltem azt a szakaszt, amely alatt be van akasztva a főzsinórom, így mindig visszatalálok erre a pontra, hogyha ki van akasztva a zsinór, de ez most így marad. Egy újabb jelentkező van a horgomon. De itt minden alkalommal igazi meglepetésre számíthat az ember, mert abszolút nem lehet biztos, hogy kétszer ugyanaz a hal kapja be a horgát. Egy nagy jászkeszeg van most a horgomon. Hát ez a dunai horgászat. Akadás itt is hibátlan, alsó szája közepébe akadt a horog. Íme egy szép dunai harcos. Hát kíváncsi leszek, hogy hány fajta halat kell még megfognom, amíg eljutok oda, hogy egy busa is a horgomra akadhasson. Már ütötte, hogy süllyedt le. Na, vajon ez milyen hal lesz? Két egyforma eddig még nem jött. A változatosság kedvéért egy dévérkeszeg, de ebből sem a kicsi fajta. Ez egy szép, teljes, azaz hím dévérkeszeg. Látszik, hogy nem rég volt az ívás, és a fején még ott vannak a nászkiütésnek a nyomai. Ez egy dorozsmás dévérkeszeg. Szkárász. Na és akkor itt van délután 3 óra,
és még egyetlen egy busát sem tudtam fogni. Úgyhogy némi túlzással nincs olyan pillanat, hogy ne látnék a vízfelszín közelében busát úszni. Szóval felhívtam már Sipos Gábor kollégámat és barátomat, a csapatunk busa szakértőjét is, hogy ő ilyenkor mit javasol, és egy érdekes és egyben elgondolkodható dolgot mondott nekem, hogy ha ennyire látványosan a vízfelszín közelében úszkálnak a busák, akkor ő még soha nem fogott ezekből egyetlen egy darabot sem. Két különböző végszelékkel próbálkozom, az egyikkel a mederfenéken, a vízmélység olyan 3,5-4 méter lehet, tulajdonképpen csak ezzel fogtam eddig halat, míg a másik, az egy vízközti tablettás busázó úszó. Próbáltam már 30 cm-től 1,5 méterig, tehát tulajdonképpen a víz felső rétegétől a középső rétegig 5 cm-enként haladva végighorgászni ezt a vízoszlopot. 3 különböző tabletta van nálam, mind a 3-at kipróbáltam már, kapás az eddig egyetlen sem érkezett. De azt sem mondhatom, hogy nem érdekli a tabletta, nem érdekli az abból kioldódó finom, ízes felhő a busát, mert többször látom azt, hogy az úszómat is meglöködik, és közben meg valami elhúzta a fenekezős botomat. Mivel fonosz főzsnórral horgászom, ezért a kapás az rendkívül agresszív, tehát általában szinte az egész botot magával rántja a hal, amikor felveszi a horgot, de szerintem ez se busa. Na, mi lesz ez? A Duna minden percben tartogat meglepetéseket, és soha nem lehet tudni, hogy mi akar az ember horgára. A teljes dunai halfauna megtalálható ebben az öbölben is. Öböl, nem is öböl, ez egy mellékág, hiszen ott durván tőlünk egy 500 méterre lejjebb csatlakozik bele a Nagy Dunába. Egy szép leánykoncér a változatosság kedvéért. Na most ilyenkor azért elgondolkodok azon, hogy amikor Nagy Dunán horgászom hosszú előkével a folyóvízi halakra, akkor kell nekik a hosszú előke? Gyönyörű, szép, őshonos folyóvízi halunk, amely nem csak Magyarországon, hanem Ausztriában is védett. Engedem is vissza mielőbb, mert ez egy érzékeny hal, nem szeret sokáig a szabad levegőn tartózkodni. Miközben süllyedt lefelé, így ütögették a halak. Nagyon sok hal van ott most az eretés környékén, de valószínűleg egyik sem busa. Vagy a fele tudja. Szóval ott hagytam abba, hogy látszódik, hogy érdekli a busákat a tablettából kioldódó íz és aroma, illetve az azt körülvevő felhő, amelyre időnként rászívnak, de eddig nagyon ügyesen el tudták kerülni a horgaimat. De addig nem nyugszom, amíg legalább egyet el nem csípek, és rá nem jövök arra, hogy valójában mikor és hol táplálkoznak, milyen vízétekben mozognak. És ugye azt mondtam, hogy Sipi 2 olyan dolgot mondott, amelyen elgondolkodtam. A másik az volt, amikor azt mondta, hogy ha fényes nappal ezek az órák eredménytlenek, akkor nincs más esély, nincs más lehetőség, amikor busát fogjak, mint az éjszakai órák. Soha nem horgáztam, soha nem próbálkoztam még éjszaka busára. Lehet, hogy most jött el az ideje ennek.
aztán majd meglátom, hogy mit hoz a délután. Ez igen. Ez busa lesz. Mondtam, hogy addig nem nyugszom, amíg nem akasztok egyet. De heves. Egész délután eltelt úgy, hogy természetesen nem volt egy kapásom sem. De most, hogy elcsendesedett a víz, kisimult a víztükör, és megyünk bele a késő délutánba. Nem akartam minden szememnek, hogy elhúzta az úszomat valami. Itt van már. Itt a bushman, itt a bushman. Itt a bushman. Itt van már. Ajaj, a szellékem kicsit össze van gubancolódva. Hát lehet, ezen még finomítanom kell. De mi a lényeg? Gyere csak ide! Itt a busa a szágban. Mondtam, hogy elcsípek egyet, addig nem nyugszom. Úgy de csúnya vagy, de végig szép egyben. És ami a lényeg, itt torog a szájában az egyik horgom, és ebben a nagy gubancban nem tudom pontosan, látszódik-e. El is szakadt. Jó van. Frankó. De ami bekövetkezett, az bekövetkezett. Na nem baj. Ezen még finom hangolnom kell. Mindegy. Nem számít. Itt a hal. Az a lényeg. Hát ez bizony nagy. Azt szerintem közel 15 kg. Fú. Hát ezek szűrik itt a vizet. Ezeket látjuk puszkálni. Hatalmas nagy fehér busa. Biztos, hogy van közöttük pettyes is, sőt, láttam néhány koit, narancssárgát és fehéret, azok az áromhalak, de hát ahhoz szerintem még egy 10 évet el kell töltenem, hogy fogjak belőlük, de hát soha nem lehet tudni, hogy mi fog történni. A Duna már csak ilyen. Ez egy megosztó dolog, tudom, hogy most történik, ugyanis Magyarországon egyértelműen invazív halnak van minősítve a busa, akár a fehér, akár a pettyes busa, és visszaengedni szigorúan tilos. Ausztriában viszont nem egyértelmű, hogy most vissza lehet engedni vagy sem. Amit most láttak a kedves nézők, az nyilván Magyarországon kiverni a biztosítékot, viszont itt Ausztriában vissza lehet engedni a busát. Beszéltünk halőrrel, beszéltünk aktív horgászokkal, és beszéltünk olyan emberekkel, akik a szabályokkal jobban tisztában vannak, mint én, de mindenki mást mondott. Ausztriában is invazív halnak van minősítve a busa, viszont az elvitele nem kötelező. Tehát a horgászra van bízva alapvetően, hogy visszaengedi, vagy elviszi. Én úgy döntöttem, hogy visszaengedem. Most egy halból
nem lehet még messze menő következtetéseket levonni, de legalább ez az egy már megvan. És ezt a 3 különböző ízesítésű tablettánk közül az ananász-banán ízesítésűvel fogtam. Egyébként ez a legattraktívabb, ez oldódás közben enyhe narancssárga és fluózöld felhőt képez. Tehát ezt tudja legjobban megfesteni maga körül a vizet, illetve olyan kellemes, intenzív íz és aromája van, amely lám a busáknak is tetszik. A 3 közül a legtermészetesebb egyébként a halas spirulina ízesítésű, amely nem aromával, hanem természetes zöldalga kivonattal van dúsítva, és az adja azt a penetráns, hát nem túl kellemes illatát, de talán a legtöbben az édes tejszín ízesítésű tablettát használják eredményesen, mert a legtöbb busázó eredetőanyag az pont ilyen teljes, fehér színű, sőt, nagyon sokan az eredetőanyagot tejjel bekeverve teszik még felhősebbé. De a tabletták ízesítésétől talán van egy sokkal fontosabb információ, az pedig nem más, mint hogy milyen mélységben volt az úszó, amikor a kapás érkezett. Mint korábban már mondtam, 30 cm-től 1,5-2 méterig végigpróbáltam a középső és felső vízréteget teljes egészében, centiméterről centiméterre haladva, és most ebben a vízmélységben találtam meg a halat, itt érkezett a kapás. Ezt most, ha magamhoz mérem, ez körülbelül 120 cm. A szerelék bevetésre kész, újfent felrakok egy ananász-banán ízesítésű tablettát, aztán hát ha jön még egy. Rendkívül egyszerű használni egyébként ezt az úszót. A tengelye az úgy van kiképezve, hogy a tablettánkhoz pont passzoljon. Ez a menetes szár, ez pedig garantáltan nem tud letekeredni horgászat során sem, jól rögzíti a tablettát. Ebben a, hát most olyan 22-23 Celsius fok lehet a víz hőmérséklete, egy orosztát ez pont kibír. Egyébként fárasztás közben már nem maradt rajta, leverte róla a hal, de ha jól emlékszem, 30-35 perc után érkezett a kapás. Tehát biztos, hogy már csak a fele volt, de jól felhőzött. Újfent eldobom jobbra, onnan érkezett a kapás. Egész nap balra horgáztam, mert ugye azt gondoltam, hogy ott van a legnagyobb tömegben a busa. Itt kisebb volt a halsűrűség, de ezek közül legalább egy táplálkozásra bírható volt. Most is ott mozdultak mögötte. Ezzel olyan jó 60 méterre be lehet dobni a végszereléket. Ez az erős és rugalmas Silver Carp Float bot szerintem megbirkózik bármekkora méretű busával, de ugyanakkor kellően rugalmas ahhoz, hogy a nehéz úszót, legyen az tablettás vagy eredetőanyaggal megtöltve, 60-70 méterre be lehessen jutatni. Hát nyilván azért kell ilyen bot, hogy ezt is tudja. Még annyit azért hozzátennék, hogy ez nem egy nyekenyóka úszós bot. A dobosúly tartománya 100-300 g, tehát akár egy 300 g-os megtöltött úszós, gombóccal ellátott végszereléket is precízen be lehet vele juttatni. Nem titok, hogy egyébként ez a Big River féderbotunknak az átalakított úszós horgászatra alkalmassá tett botja. Hát és a Big River bot az egy legendás bot, az mindent kibír. Úgyhogy ez is mindent ki kell, hogy bírjam. Reggel óta aktívan horgászok ezzel a felszereléssel is. Ezzel nagy gombóckat jutatok be a mederfenékre. A kosár, amelyet körbevonok ezzel a hatalmas eredetőanyag gombóccal, az a Pelletfeeder Complete kosarunk. Ez egy 3 bordás, 40 g-os kosár, nagyon szeretem ezt egyébként használni, főleg az ilyen célra tökéletesen megfelel, amikor nagy mennyiségű eredetőanyagot kell bejuttatni. Így busázásra is kiváló. Ehhez majdnem ugyanazt a botot használom, mint amit az előbb bemutattam, a Silver Carp Float, csak ez a Silver Carp Feeder névre hallgat. 360 SXC a típusjelzése, tehát ez is 3,60 méter hosszúságú, és szintén 100-300 g dobósúlyú. A két bot alapvetően abban tér el egymástól, hogy a Feederbotnak rezgős piccei vannak, 3 különböző erősségű, 5 uncia, 6,5 uncia és 8 uncia, tehát kellően erősek ezek is, de ugye ennek azért mégis kellően lágynak kell lenni ahhoz, hogy a kapást elég látványosan tudja közvetíteni, míg az úszós botnak a vége egy normál, erősített botkiképzést kapott. Nagyon fontos, hogy mindkét boton megnövelt gyűrű átmérők vannak,
amelyre szükségünk van, főleg a folyóvízi horgászat során, mert állandóan valami virágzik. Most éppen a nyárfa, előtte a fűzfa, és hogyha még különböző ütközőket is be kell iktatnunk a szerelékünkbe, akkor tuti biztos, hogy mindig megakadna a gyűrűk között, és esetleg az, ha nem vennénk észre és tekerjük a zsinort, akkor akár a botnak a visszagörbüléséhez és a gyűrű vagy a bottak töréséhez is vezethetne. Na, ezeknél a botoknál ettől sem kell félni. Nekem az a gyanúm, hogy ez busa lesz. És ez most a fenekezős végszelékre érkezett. A szúnyogok megölnek. Fel kellett venni a kapusznis fölsőt, mert annyi szúnyog van, hogy elviselhetetlen. Úgy rángat, mint egy busa, de semmi sem biztos. Lehet még bármilyen egyéb hal. De az biztos, hogy nem kicsi. Ez nem busa. Ő hiányzott még a leltárból. Ez egy ponty. Hanyadik fajta hal ez már? 6., 7. Az ereje alapján sokkal nagyobbnak gondoltam. Olyan határozottan küzdött. Ez biztosra ment. Mind a két szája szélét összeakasztotta a horgom. Nem sok esélye volt elmenni. Bezzeg, ha pontyot akarnék fogni, akkor meg lehet, hogy busa akadna a horgomra. Ha már eddig maradtam, akkor mindenképpen bele akarok próbálni az éjszakába is. Megfogadom Sipinek a tanácsát, és pontot akarok tenni ennek a dolognak a végére. Ki akarom deríteni azt, hogy vajon a napszakkal van a probléma, és esetleg éjszaka meg lehet őket fogni, vagy a módszerrel. Nem hagy nyugodni, hogy itt van ez a rengeteg busa, és nem tudom őket megfogni. De, mint ahogy mondtam, addig nem nyugszok, amíg egy újabbat el nem csípek. Első éjszakai vendégem egy karikakeszeg. De az a gyanúm, hogy ha ők vannak itt, akkor nem túl sok busa lehet az etetésen.
Nagyon kellemes és hangulatos ez az éjszakai horgászat, de totál eredménytelen. Lassan éjfél lesz, adtam nekik elég időt, de busát nem tudtam fogni. Hát úgy látom, hogy ez az éjszakai horgászat sem váltja be a hozzáfűzött reményeket. Nagyon bíztam abban, hogy a busák az éjszaka folyamán lesüllyednek a mederfenék közelébe, és ott fognak aktívabban táplálkozni, de ez nem következett be. És egyszerűen nem értem, hogy miért nem megy le itt a mederfenék közelébe a hal. Innen 200-300 kilométerre lehet talán a Visegrádöböl, alatta a többi ismert Duna-öböl, ahol ezek a módszerek mind jól működnek. Mindig reagál rájuk a hal. Ezek meg miért nem? Na jó, de hát ettől szép a horgászat, ettől ennyire változatos, hogy nem kaphatunk minden kérdésünkre maradéktalanul választ, és ezért érdemes mindig próbálkozni, kísérletezni, mert előbb-utóbb mindig van megoldás. Már ennyi elég volt, folytatás holnap. Azt a mindenségét. Az úszósat hogy lerántotta, te jóságos ég. Hát nem, hogy lerántotta, szinte majdnem botostól elvitte. Mi történik itt? Ez nagyon nagy. Ez a tipikus rángatózás, ez mindjárt zsibkapunál van. Aha, azt hiszem, hogy megfordítottam, persze. Most tudtam megfordítani. Tökéletes társa ennek a Silver Carp floatboatnak az új Master orsó. Nagyon szépen adagolja a zsinort, amikor kell. Karesz, segíts, légy szíves, vedd ki a másik botot. Abba az irányba megy. Nehogy összeszedje a zsinort. Köszönöm szépen. Újfent irányt váltott. Az előbb itt volt előttem. Most megint a gát felé van. Meg is tudom satszolni, hogy mekkora ez a hal.
Most már kezesebb a jószág, most már lehet irányítani. Alig fél bele a merítőhálóba. Te jóságos ég, mekkora hal. Soha nem fogtam még ekkora busát. Szükséges a segítségre, Karesz, légy szíves, gyere már, mert belesek a vízbe, nem bírom másként kiemelni. Várjál, fogd meg a botot. Hú. Ez nagyon csúszik ez a... Várjál, ez nagyon kétemberes lesz. Megbírod fogni a peremét? Nem bírom megemelni egyedül. Lehet, hogy kicsit legyengültem. Úristen, mekkora. Ekkora busa. Ez egy hatalmas pettyes. Úgy nagyon kell vigyáznom, hogy a horog belém rakadjon. Elképesztő, milyen terhelést kellett kibírni ennek a távtartónak, amit a kosár alatt van, de kibírta, és ide akadt a szája szegletébe, a legjobb helyre, ebbe a puha részre. Most meg az ujjamba. Várj egy picit. Köszönöm. Rákoztani. Jót nyomtam meg? Igen. 30.760 a nettó súlya. Ez jó, ez ilyen hatalmas. Soha nem fogtam még 30 kg feletti busát. A pettyes busa ellentétben a fehér busával képes akár 50-60 kilósra is megnőni, sőt úgy tudom, hogy a magyar rekord 80 kg. Elképesztő, mekkora feje van, a hossza az meghaladja az 1 métert, farokúszonnyal együtt szerintem közel 140 cm, és óriás a feje. A fehér busát angolul silver carpnak, azaz ezüstpontnak nevezik, míg a pettyes busát az big head carpnak, azaz nagyfejű pontnak, amelyhez kellően termetes száj méret is párosul. Hát az öklömet kétszer bele tudnám tenni a szájába. Ezeket látjuk egyébként, amikor tátognak, és kinyitják ezt a hatalmas szájat, fehérlik a vízfelszín közelében. Minden egyes szájnyitás során nem csak friss oxigént juttat a koponyulemezekhez, hanem szűri a vizet is, szűri annak tápláléktartalmát, szűri a zó és a fitoplanktonokat, amely ugye ennek a hatalmas halnak az első számú tápláléka. De most beszűrte az én etetőanyagomat is, illetve a mellé rejtett horgot. Te jóságos ég! És akkor itt van teljes terjedelmében ez az óriási pettyes busa.
Nagyon boldog és büszke vagyok, hogy sikerült még egy óriást elcsípni a sok ezer busa közül. Nagyon fellelkesedtem ennek a halnak a kifogásán, és elmesélem, hogy hogyan jutottam el oda, hogy végül kapást tudjak kicsikarni, és újfent egy ilyen óriással meg tudjak küzdeni. Tegnap éjszaka, éjfél után fejeztük be a horgászatot, mire ágyba kerültünk, 1 óra is elmúlt. Nagyon nehezen tudtam elaludni, és nagyon sokat gondolkodtam azon, hogy mit kellene változtatni. Mit kellene másként csinálni, hogy végül kapást lehessen elérni. Bár most aki végignézte idáig ezt a filmet, az elgondolkodhat, hogy most akkor elégedetlen vagyok mindazzal, ami eddig történt. Valójában igen, valójában nem. Tehát egy tök jó horgászatban van részem, egy nagyon változatos, kiszámíthatatlan horgászat az, ami itt most történik. Soha nem lehet tudni, hogy mi akad a horgomra. Szépen lassan leleltároztam az összes békés halat, amit most ebben a Duna mellékágban van. 7 vagy 8 vagy 9, nem is tudom összeszámolni hirtelen hány fajta halat fogtam. Ugye fogtam gyorsan amúrt, 10 kg felettit, fogtam szép tőpontyot, akkor a keszegfélékből fogtam dévérkeszeget, fogtam karikakeszeget, akkor horgomra akadt már leánykoncér, jászkeszeg, tipikus folyóvízi halak, fogtam ezüstkárászt, és végül nem utolsó sorban fogtam fehérbusát és pettyesbusát. 9 fajta halat fogtam eddig, tehát tényleg panaszra nem lehet okom, de most ugye van egy meghatározott célom, amely nem más, mint ezeknek a nagytestű planktonevőknek a megfogása. Ez nagyon feladja a leckét, de lám mindig van megoldás. Ez a harmadik horgásznap, amiben 100%-ig biztos vagyok, hogy jelen körülmények közepette ezeket a busákat a mederfené közelében megfogni nem lehet. Ha meg lehetett volna fogni, akkor garantáltan előbb vagy utóbb legalább egy horogra akadt volna. Ehelyett ugye minden más bekapta a tektopufi csalimat, csak éppen busa nem. Szóval ezeket csak is kizárólag a középső vagy a felső vízrétegben lehet megfogni. Eddig is folyamatosan próbálkoztam úszós módszerrel, a vízfelszín közelében, vagy egy kicsit mélyebben, busatablettával. Fogtam is egy fehér busát, de annyira esetlegesnek tűnik ezzel történő halfogás is, annyira véletlenszerű, hogy úgy éreztem, hogy váltanom kell. És akkor ötlött be, hogy mi az, amit még nem próbáltam. Ugyanígy úszós módszerrel, csak nem busatablettával, hanem etetőanyagot töltve a kosárba, víz közt próbáljam meg ugyanezt a módszert. Azt is megfigyeltem, hogy a fenekező készséggel bejutatott nagyméretű etetőanyag gombócok, bármennyire keményen is gyúrom meg azokat, mindig válik le a felületükről olyan finom szemcse, amely felhőt képezve sodródik tovább. Ebben a finom etetőanyag felhőben pedig előbb-utóbb mindig megjelennek a busáknak a kontúrjai a vízfelszín közelében. Mindig azt látom, hogy jobbról érkeznek, és szépen lassan úsznak tovább a gát irányába. Nem feltétlenül mindig ebben a sávban, van, hogy előtte, van, hogy mögötte, de ahogy elcsendesedik a víz, mindig azt látom, hogy itt úsznak el az eretési sáv környékén. És ekkor jött az ötlet, hogy az úszós készséget balra bedobva szépen lassan hagyjam sodródni rá az eretésre, majd hagyjam tovább, hogy menjen. Eddig az úszós készség, amit használtam, az egy kis órom segítségével rögzített volt. Tehát nem engedtem, hogy sodródjon, nem engedtem, hogy tovább mozduljon, az mindig fixen meg volt állítva. Ez az úszós készség viszont a vízmozgását kihasználva szépen lassan mozgott tovább. Már is megmutatom, hogy hogyan néz ki ez a szerelék. Tehát, hogyha rögzíteni akarjuk az úszós készségünket, hogyha nem szeretnénk azt, hogy elsodródjon, mindig fix egy ponton maradjon, akkor ennek egy nagyon egyszerű módja van. Az ütköző fölé, amely egyébként az úszót megtartja a kívánt vízmélységben, az ütköző fölé kell helyezni egy csúszó karabiner segítségével egy 20, maximum 30 g-os körteolmot. Egyébként ezt sem szabad a végtelenségig engedni, hogy csúszson, mert bedobáskor egyébként a buspiccénél maradna. Van egy a víz mélységétől körülbelül 2-3 méterrel mélyebbre húzott cérna ütköző, ez itt a botgyűrű között látható, amely egyértelműen azt a célt szolgálja, hogy az ólom nehezék tovább ne tudjon csúszni. Ez a cérna ütköző fixálja és megállítja ezt az ólom nehezéket. Tehát tulajdonképpen ugye ez az ólom a zsinórunkat
a mederfenékre húzza, miközben ez a nagy teherbírású úszó pedig a felszínre tör. De mivel alul az ólom segítségével rögzítve van, így nem tud elmozdulni. Most bármennyire is jól működik bárhol máshol ez az úszós szerelék, itt elsőként azt csináltam, hogy ezt levettem a főzsinórról. A karabiner maradhat, az nem befolyásol semmit. Itt most az ólomsúly lekerült a főzsinórról, innentől kezdve nincs, ami fixálja, nincs, ami a mederfenékhez rögzítse az úszós készségünket, ettől kezdve szabadon tud sodródni. Még egy apró átalakítást eszközöltem. E két távtartón gyárilag már, amikor valaki megvásárolja ezt az úszós készséget, talál 2 jó minőségű, hegyes, megfelelő méretű horgot. Itt a fonogginor hossza, amely a horgot rögzíti ehhez a távtartóhoz, maximum 5 cm. Hogyha elengedem, akkor jól látszik, hogy ez a gombócnak durván az alsó részéig ér. És jól látható, hogy a másik oldalt, bal oldalon, a horogelőke az egy kicsit hosszabb, 7, maximum 8 cm hosszúságú, amely lelóg a gombóc alá. Ezzel is folyamatosan kísérletezek, hogy vajon merről közelítheti meg a busa a gombócot, hol tartózkodik éppen akkor, amikor szépen tátog és a gombóc közelébe érkezik. Mivel ez az etetőanyag lefelé dolgozik, ezért most jó döntés volt, hogy ez egy kicsit hosszabb horogelőke lelóg a gombóc alá, ugyanis erre akadt fel a busa. Ez az etetőanyag kerül a fenekező végszerelék kosarába. Ez a Big River busa, ez egy rendkívül attraktív, jól felhőző, és hát ugye, mint kiderült, nem csak a busáknak tetsző etetőanyag, ezzel etetek folyamatosan, és ez került az úszós szerelék kosarába is. Csak egy a lényeg, hogy jó erősen meg kell nyomni, szinte egy rétegről rétegre haladva kell belepréselni, így akár 10-20, maximum 30 percet is kibír. Szépen lassan oldódik, miközben enyhén felhőz. Egyébként jó nagy gombócot rá lehet gyúrni, az úszó teherbírása ezt meg tudja tartani. Nyilván a külső réteg egy kicsit gyorsabban leválik, de hát ez nem probléma, különben nem felhőzne. Na most így néz ki a bevetésre váró, megtöltött úszós kosár. Tudom, hogy Sipos Gábor kollégám mindig tűz kis technopufit ezekre a horgokra is, kikönnyítve azokat. Én nem raktam rá, nem tudom, hogy van-e jelentősége, az akadás így is tökéletes volt. Van még egy nagyon-nagyon fontos információ, ez pedig nem más, hogy az úszó és a gombóc milyen távolságra helyezkedett el egymástól, a vízfelszíntől számítva milyen mélységben találkozott a busával. Ugye abból indultam ki, hogy látom ezeket a halakat, a vízfelszín közelében úszkálnak. De nagyon csalóka, mert hogyha közvetlen a vízfelszín alatt lennének, akkor biztos, hogy lehetne látni az örvényüket, lehetne látni a hátúszonjukat, vagy a farokúszonjukat, ahogy kicsap a vízből. Most ezek a 30 kg feletti busák, hát minimum 50 cm-es testmagassággal rendelkeznek, akkor a szájuk is minimum szerintem ebben a 40-től 60 cm-es vízmélységben kell, hogy legyen, hogyha a látott halra horgászunk. Szóval innen jött az ötlet, hogy ebbe a vízmélységbe engedjem le a gombócot, és ami a lényeg, ez most teli találat volt, mert találkozott a busa szájával. Bang! Itt. És mivel az úszó nem volt rögzítve, szabadon tud sodródni, nincs egy kis ólommal a mederfenékhez rögzítve, ezáltal a kapás is sokkal vehemesebb volt. Ahogy lerántotta az úszót, azonnal feszült a zsinór, és hát ugye a botot is majdnem kirántotta a bottartóból.
Hát a mai nap is eltelt, bár még nem sötétedett be, de nem kell neki mások. Szóval a nap eltelt, de nem eredménytelenül, és ami a lényeg, egy újabb hatalmas busával bővült a fogási repertoárom, és sikerült megfognom új egyéni busa rekordomat. De többet sem a mai nap folyamán. Szóval azt nem mondhatnám, hogy ez a technika, amit bemutattam korábban, ez atombiztos, és valljuk meg őszintén, azért a horgászathoz kell egy kis szerencse is. Sőt, sokszor nem is kicsi. De ami a lényeg, nekem ma minden összejött, szerencsém is volt, és ez a hatalmas óriás végül a parton landolt. Ez a vadvízi horgászat és ez az újabb busakaland is remekül példázza azt, hogy bármennyire is nehéz a kiszemelt halat megfogni, bármennyire is nehéz az adott körülmények közepette végül kapást elérni, azért valamilyen megoldás mindig kikerekedik. Próbálkozni kell, aztán, hogyha szerencsénk van, a kitartásunkat egy szép hal jutalmazza.